Veletek is szembe jött már olyan videó az interneten, amiben ez a magas fa látható, és azt mondják minden videóban, hogy úgy van számon tartva ez a fa, hogy alapvetően ez már nem létezik, réges-régen kihalt, még a dinoszauruszok korában. És hogyha elvileg ezt a fát látod valahol, mondjuk kirándulás közben, vagy csak simán séta közben a parkban, és valahol megpillantod ezt a fát, akkor elvileg az egy nagyon rossz jel, ugyanis akkor te elvileg elkerültél egy másik dimenzióba talán, hogy így tudom egyszerűen mondani, vagy összemosódott az idő, és egy nagyon veszélyes helyen vagy, ami pedig nem más, mint a dinoszauruszok korában létező föld. És kicsit utána kutakodtam, és rengeteg ilyen para videót találtam, hogy amúgy mennyire ijesztő ez a hely, és hogy te mennyire nem akarsz oda kerülni. Egyébként nem csak a fával van, hanem több ilyen élőlénnyel is van ugyanilyen kép. Videó nincsen nyilván, viszont kép ugyanígy van ilyen élőlényekkel, hogy ha láttad ezt, akkor baj van. Viszont szerintem ez egy elég érdekes téma. Te találkoztál már ilyen videóval? Írd meg kommentben.